Rengeteg Fortnite klón létezik az interneten. Ebből összegyűjtöttem most 4-et, amivel játszani fogok, és mindegyiket majd egy 1-től 10-es skálán értékelem. Na itt vagyok a Build Now GG-n. A lobby eléggé szépen le van kopizva a Fortnite-ról. Karakterek. Hát nincs semmi. Játékmódok. Ilyen tipikus Fortnite-os játékmódok. Nézzünk meg egy... realisztik 1v1. Waiting. Ja, meg is találta az ellenfelet. Jézusom, ez tryhard. Ez for real tryhard. Ott látom jobb oldalt, hogy mivel lehet építeni. Hát nem ezekkel szoktam építeni, szóval ez nem fog menni nekem. Gyere ide! Gyere, mutasd magad! Bum! Aha. Az aim az ott van. Mi van veled? Siton! Bro, mit nézel? Bum! Ennyi? Ennyi volt? Hát akkor nézzünk egy másikat. Arénát nézzünk. Ez ugyanaz! Ez Spirifire-olni akar. Amúgy jól működik az építés, tetszik. Igaz, csak a brightása olyan rosszak. Nézzük is meg, hogy milyen itemeink vannak. Van egy AR-ünk, egy shotgununk. Nem akartam megölni. Phase Abdiba. Van egy SMG-nk is, van egy sniperünk is. Egy shieldünk is. De ez is ennyi? Berediztem egy late game Zone Wars-ba is. Lehetem... Aha, van emót. Jöjjön a kör. Menj már. Mekkora foldabizsat kaptam előbb. Oh! Semmit nem csináltam és nyertem. Let's go! Ez srácok, ez nem is annyira béna játék. Amúgy ahhoz képest internetes játék, hát elég hülyén néz ki, de egy info órán amúgy simán el lehet képzelni, hogy ezzel játszotok. Ez egy 10/7. Régen rengeteget játszottam, azt hiszem zomsroyale.io nevű játékkal, ami pont ugyanilyen játék, mint ez a Build Royale, ami most éppen vagyok, de ebbe lehet építeni, ettől másabb. 49 ember játszik, abból 37 ebben a lobbyban van. Várjátok srácok, ha így tetszik a videó, dobjatok egy lájkot, hiszen ezzel nagyon sokat tudtok támogatni. És ha ott vagytok, és azokhoz a nézőkhöz tartoztok, akik nincsenek még feliratkozva, kérlek szépen iratkozzatok fel. Aha, E vagy F. Hajj meg! Jó! Meghalt a Mikulás. Shield poti. Ez mi? Nem látom, nem tudom ez mi. Shockwave gondolom. Hajj meg kérlek! Na jön a kör. Tabbal lehet. Jaha, itt a tab. Jó. Rakétavető. Na ez milyen lehet? Igen, és ami szkópos fegyver, azzal messzebbre tudok nézni, mint ami nem szkópos. Itt vagyok, hogy Potato Pace-nél. Mi? Ja, Potato Palace. Ujjjj! Rányomtam egy rakétavetőt. Hol menekülsz? Jó. Hárban élünk és ott a gyerek. Gyere, mutasd magad. Jó, nagyon lovas vagyok. Dobjuk ki a körből impulza. Azt be kell adnom. Itt lesz bent ebbe a házba. Nem. Hát. Trickshot. Bum! Aha! Kapott 70-et. Nem is építettem amúgy. El is felejtettem. Öcsi sajt. Hajj meg, kérlek. Kizárja magát a körből. Bum! Mi van te? Nem lépek be akkor a játékba. Hát figyeljetek, nekem az előző jobban tetszett, mint ez. Nem volt rossz. Nem tudom, min kéne javítani, de élményügyileg ez egy 10/5. Ezt a játékot biztosan rengetegen ismeritek, az 1v1.lol-t. Ez már viszonylag régebbi játék, ez 4 évvel ezelőtt már, sőt ez már 4-5 éves legalább ez a játék. De már nagyon régen nem játszottam ezzel a játékkal. Aha, rengeteg játékmód van, hogy látom. Nézzük meg egy ilyen showdown-t, mert ez dobta be. Valószínűleg ez is egy ilyen aréna. Aha. De nem mert most indul a játék. Ez zuhanok. Milyen jó jetpackem van nekem. De ide senki nem is jött, én akarok, ott a gyerek. A settingset megcsinálta, nincsen ammom. Mi? Csaló! Ne csalj már! Merre vagytok? Tud kempelnek valahol. Aha. 9, 10. Kérlek. Mi van? Ez miért nem halt meg? Ez megöl? Jó, nem. A kaktusz lő! Gyere, kaktusz! Megöltem falon keresztül a gyereket. Nem áll, szegény.
Lehet a kaktusz ölte meg a gyereket? Az is damage-el. Ez robban is. Na most hát van 475 matink. Be fogom boxolni. Na. Mekkora klip! Srácok, ez mekkora klip volt már. Hogy beboxoltam a gyereket. Jó, 1v-lol, csak lehet benne 1v-gyezni. Itt van 1v clash. Round 1. A Mati, ahogy látom, beragadtam. Na, nem akarok rossz ratingit adni, de az első játékban sokkal jobb volt az építés, mint ebben az 1v-lolba. Ajaj, menj majd nem? Aha. Hogy lehet ebben a játékban ekkorát ugrani? Dupla space-szel? De nem lehet ekkorát ugrani. Gyere ide! Na most... Csaló! Megvan, én azt hittem ölt meg engem. Na, mindent eldöntő kör ezek szerint. Jó. De jó fej. Jó, az csaló. Ugrott egyet és szétbontotta az összes építményemet. Hát ez azért nem tetszik így. Ilyen emberek játsszák. Ez is egy 10/5. Nagyon rossz játékélmény. Bejöttem Robloxba és beírtam azt, hogy Fortnite a keresőbe. És ez mi? Tehát, hogy ez egyik legrosszabb kinézetre. Van ott alul inventory, egy AK, és lehet itt fent lőni. Azt hittem, hogy meg lehet ölni. Vannak azért fegyverek. Hogy jött be az építés? A Q-ba bejött az építés. Jó. Tehát lehet építeni a játékba. Ha semmiből meghaltam. X, és akkor 3-as. És akkor így tudok lépcsőt csinálni. Gravitáció van. Srácok, itt nem editelni lehet. Itt le tudok rakni egy ajtót. Rám esik! Green launcher az égből. Meghagy halva. Srácok, ha megölöm, Juszkod bubi! Ha egy gyereket megölöm, Juszkod bubi! Megvan! Ha őt, akkor meg iratkozzatok fel! BAM! Meg vagy halva. Boom! Bam! Még egy kill. Még egyet. Mi van? Hát ember! Szétesik a játék. Srácok, ez a játék egy 10/0. Ez ocsmány. Hát ez... Mi? Nagyon rossz. Nagyon rossz ez a játék. Nem jó. Ti ismertek még ilyen Fortnite kopit? Ha igen, írjátok meg kommentbe, és lehet következő videóban megnézem azt is. Iratkozzatok fel, dobjatok egy lájkot, gyertek fel a Discord szerveremre. Lehet YouTube tagságom, akinek szúrja a zsebét a pénz, nyugodtan rám költett 400 forintot, nagyon megköszönöm. Igyekszek majd kirakni arra is csak tagoknak szóló videót, nem ígérem. Discordon rangot kaphattok, meg még egyéb jóságot olvassátok el.